Jött egy csomagom! Egy macskával? Oké, amiben érkezett a mai tárgyam, igen, be is foglalta egy macska. Jó, elég lesz a macskával. Szóval 2 év várakozás után itt van a megígért unboxing videó. És igen, most itt láttok egy állványt, meg mindent. Ha tudni akarjátok, hogy áll ez a setup, ide kérek egy bevágást róla. Köszönöm. Szóval, nem fogok meglepni senkit, hogy mit fogok kibontani, mivel hogyha elolvastátok a címét, vagy láttátok az indexképet, akkor láthatjátok, hogy a mai nap kibontunk egy iPad-et, és összehasonlítjuk az előző iPad-emmel. Úgyhogy ez egy unboxing és egy kis tech test videó is lesz egyben. Szóval, itt van az új 2024-es iPad Air. Csillag. Tök jó, így nem látszik, így látszik. Szóval, hogyha megnézzük a leírásokat, ez a 11 incses M2-es sima Wi-Fi-s iPad Air. Egy kis tutoriál az unboxinghoz, hogyha ott látjátok azokat a zöld nyilakat, ezt megfogjuk. Nope. Mondom meg. Fogjuk. Na, sikerült megfognom. És... ennyi. Ezt mondjuk ide rakom be, miért ne. És a másik oldaláról is leszedjük. Tökéletes. Na és a következő lépés. Most nézem, hogy egy kicsit felre a kamera, de jól van az úgy. Szóval, nyissuk is ki. Wow! Igen, Bringo Studio copy. Legalább megcsinálom azt, amit megígértem, úgyhogy először vegyük ki ezt a szép kis tabletet, és rakjuk oldalra. Bye bye. Itt van ugye az alap kis papírmunka, és a... nincsen Apple matrica. Oké. Szóval itt van mindenféle nyelven papír, amit én nem fogok elolvasni, de azért megtartjuk. És itt van az USB-C-s kábelünk. C-to-C. És nincs hozzá töltőfej. Srácok, nekem nincsen C-s végű töltő adapterem. Holnap azt is szerezni kell lesz. Szóval, még mielőtt ezt teljesen kinyitnám, nézzük meg a másik csomagot. Az Apple Pencil Pro. Szóval igen, szereztem magamnak egy tollat is hozzá, mert rajzolni, meg animálni. Nyugi srácok, jönnek majd animált videók. Ígérem. Szóval ugyanúgy, itt van a zöld, csak hozban meg vastagságban egy picikét kisebb. De nem is kell egy óriásian nagy egy tollnak. Na, perfekt. Igen, oda gyűjtünk mindent a ramok mellé. És jöhet a második unboxingunk. Na most hát tényleg nézzük a tollat. Please, itt már toll legyél. Hello, little stylus. Wow! Itt van az Apple-nek a címe a papíron. Ti nem látjátok, mert a fókusz az nem szeret engem. És itt van az új Apple Pencil Pro. Tudod fókuszálni? Köszönöm! Szóval itt az új Apple Pencil Pro. Szóval mindjárt idehozom az előző tollamat. Szóval nekem előzőleg egy ilyen Tech Product tollam volt, amit azért nem eredetit vettem először, mert még nem saját volt a tablet, de amúgy alternatívának, hogyha csak énekel, vagy ilyen alaprajzok, tökéletes. Az Apple Pencil az könnyebb, mint ez. Érdekes, de ennek meg jobb a fogása. Most sokat mondtam, mert ti nem tudjátok megfogni, de... ja, és mind a kettő mágneses. Csak annyi, ezt USB-C-vel töltöd, ez meg a tablettel. Csak még nem bontottuk ki. Behúzom a tabletet, és megoldva. Oh my god, és ott a fejem! Hello! Ezt össze fogom tapizgolni az első másodpercben. Szóval nem látszik, de látszik. Látszik.
fóliát fogok rávenni. Én ilyen kék színben vettem. Itt még jobban lehet engem látni? Na? Ja. Ez nagyon úgy legyobat vágni esetleg. De... Hogy minek raktam vissza? Jó, szóval nekem itt az előző tabletem, aminek igen egy malaca háttérképe, tök menő, és őt fogjuk vele összehasonlítani. Hogy minek raktam vissza a dobozba? De először is be kell ezt kapcsolnunk, még mielőtt össze tudjuk vele hasonlítani, hogy ő most kicsit bye-bye. Bye-bye. És nézzük meg ezt a tabletet. Fel van töltve. Ez az. Nincs gond. És láthattok. Hello! És 95%-on van. Ez az. Mondanám, hogy angol, de most legyen magyar, miért ne? Ország kijelölése. Kína, vagy Németország. Majd. Kicsi jó lesz. Ti nem látjátok, de... Na, közelben velem. Bla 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 bla. Igen, oké, tudom, oké. Még kb. 4 perc. Oké. Várjatok. Már itt az előző tablet, ez a csapi fotó. Szóval ja, így néz ki jelenleg a setup. Itt van a állvány, így tökéletesen fent, és ott az egyik kedvenc videósom kirakat egy videót, köszönjük. Igen, itt a gépen megy a hangrögzítés, meg maga a tablet, amit vesz. És igen, egy LED-szalaggal van megvilágítva. Működik! Az a lényeg. Szóval amíg frissít a tablet, addig hagyj mondjak egy pár szót egy-két dologról. Az egyik, hogy újraindítottuk a Discord szerverünket, a MySilendet, ahol most tervezünk egy csomó eventet. És ha van kedved, akkor csatlakozz be a szerverünkre. És emellett Twitchen is újra kezdek streamelni, ahol veletek együtt fogok játszani mondjuk Minecraftot, vagy bármit. Vagy csak szimplán rajzolok. De őszintén még én sem tudom, mi lesz ott, úgyhogy ezt is lehet hagyom nektek leírásba, úgyhogy majd nézzetek rá. És akkor vissza a videóra. Végre kész. Igen. Nyitsa oda az ujját. Szóval ott látható, hogy hol a Touch ID, és hogyha elvileg megfordítom, akkor ugyanúgy ott marad. Wow! Ez nagyon izgalmas. Most ne történjen. És ott vagyok én. Ott ciccogok, látjátok? Jó. Üdvöz ilyent az iPad. És gyors a Procreate-et leszedem. Oké. Letöltött. Ott van. Szóval amit meg tudunk nézni, a tollak. Jó, ez nem eredeti is, de... Na, ez első generációhoz hasonlít, ez meg a másodikhoz. Annyi, hogy ebben van plusz mágnes. Szóval gyakorlatilag ebben több dolog van, de értitek, na. Először is fogjuk a tollat, ne aludjál, és csatlakoztassuk hozzá. Jó, akkor legyél fekve. Semmi! Rossz irány. Értem. Üdvözli önt az Apple Pencil Pro! Na de! Az első, ez a toll. Gyakorlatilag egy első generáció. Majdnem. Jó, őszintén nem ez életem műve, de... Na, kb. Látjátok, hogy működik ez. Szóval, az egyik legnagyobb különbség ezzel a ceruzában, hogy ugye... olyan úgy tudsz így hegyen rajzolni. A legnagyobb újdonság, hogy tudunk satírozni. És szegény malacokra rátettem. Gyertek, költözzetek ide. Szóval van még egy teszt, amit nem tollal. Procreate Dreams, le tudom tölteni?
No! Szója, van egy kicsi, icipici ugrás az előző tabletemhez képest. 10%-on van a telefon. Jaj, de jó, akkor gyors az outróra. Szóval, hogy egyrészt megéri ez? Attól függ. Kinek? Jó, nekem igen, mert megvettem. De attól függ, mire használod. Hogyha mondjuk csak egy YouTube-ra kell, vagy ilyesmi, és nincsen sok pénzed, egy ilyen, találsz jó minőségűt, ilyen 18-as iPad-et, lehetőleg ne 32 gigásat, 64 gigásat, mert 32 nagyon kevés tapasztalat. Szóval, ja, hogyha nem kell sok mindenre, akkor szerintem egy régebbi iPad-del is, vagy ha újonnan szeretnél a alap iPad-et most. Viszont, hogyha egy picit komolyabb dolgot szeretnél, akkor kicsit inkább gyűjts el egy komolyabbra. Meg hogyha már van iPad-ed, látjátok, hogy nekem van, de ez nem az enyém, úgyhogy én nekem így is úgy is kellett volna menni, úgyhogy ha már veszek, akkor miért ne egy erősebbet? Szóval, hogyha van, el vagytok vele, viszont ha gondolkoztok újon, nézzétek meg, hogy nektek mire van szükség. Mint például kell egy nagy kijelző, ja, vagy a sima alap-iPad, hogyha nem kell sok mindenre, de hogyha terveztek rajta mondjuk komolyabb játékokat, mert például ezen is tudod játszani simán, nagyon sok mindennel, de mondjuk, hogyha egy Genshin Impact-tel akarsz full grafikán, akkor már mondjuk egy Air, vagy ha van annyit, akkor egy Pro, és hogy a toll megéri-e? Ez is nekem igen, viszont neked nem biztos. Hogyha rajzolni szeretnél, akkor mindenképp egy eredeti Apple Pencilt, ha meg csak jegyzetelni, akkor elég egy ilyen toll is, mert ez jegyzetelésre, meg hogyha mondom egy alap rajzolni, elkezdeni, tökéletes, viszont ha komolyabban szeretnél rajzolni, akkor már egy Apple Pencil Pro-t. Vagy ha az 10. generációsat vezed, akkor még az első generációs Apple Pencilt. Igen, attól függ, hogy melyik tablethez. Nézd meg, mielőtt veszel a tabletet, hogy milyen toll való hozzá. Mágneses töltés. És már fel van töltve a toll. És hogy van benne lokátor. Nem tudom, hányan vagytok, akik itt szoktatok rajzolni, és így a toll az így eltűnik egy másik dimenzióba, mondjuk a Backroomsba. Ja. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a unboxing, meg first impression videót. Találkozunk a legközelebbi videóba. Sajt legyen veletek!